Nekünk kézműves pékeknek a munkánkhoz elengedhetetlenül szükséges a jó gabona, mert csak abból tudunk adalékanyagok nélkül jó minőségű pékárút készíteni. A másik, ami miatt nekünk jó minőségű gabonára van szükségünk, az pedig a kovász. Mert a kovász az egy élő mikroorganizmus, jó minőségű gabonával kell tápláljuk, hogy utána jó eredményt, jó kovászt kapjunk, és abból jó kenyér készüljön. Tönkét, alakort már nagyon régóta használok. Használok teljes kiörlésűt is, tehát amikor csak ezekből az ősgabonákból készítek kenyeret, de használom őket ízesítésre is. Tehát amikor csak egy parasztkenyérbe beleteszünk 5-10%-ot alakorból, tönkéből, bánkúti búzából, pusztán azért, hogy adjunk egy karaktert annak a kenyérnek. Az ősgabonákra a szó is mutatja, hogy a búzák előtt vont a termesztésbe az emberiség. Ide tartozik az alakor és a tönke is. Az alakor körülbelül 12 000 évvel ezelőtt került a földművelő ember látókörébe. A mezőgazdaság nagy volumenben történő iparosítása, illetve a kemizálása is elkerülte ezeket az ősi gabonafajokat. Szelekció sem ebbe az irányba történt. Ez nagyon fontos, hogy egy teljesen intenzív környezetben történik a nemesítés, akkor ugye más búzafajtákat fogunk kapni. Ez ugye nem érintette ezeket a pelyvás gabonákat, ezért is más teljesen a beltartalmi értékük, mások a tulajdonságaik is, amit ugye mostanában ugye újra felfedezünk, és egyre nagyobb népszerűségnek örvendenek. Elsősorban ugye azt kell tudni, hogy ezek pelyvás gabonák általában sokkal magasabb a mikroelem tartalmuk, és a sikér szerkezetük is eltér a búzáétól, a ma ismert kenyérbúzáétól sokkal lágyabb sikért hordoznak, ezért a tésztájuk is ilyen kicsit szétterülős, elfolyós tésztákat adnak. De nagyon magas a nyomelem, a vitamintartalom is bennük, az alakorban tényleg a béta-karotin tartalom is nagyon magas, illetve az E-vitamin tartalomat is, amit ki szoktunk emelni. Illetve még beltartalomhoz tartozik a rost tartalmuk, ez jelentősen, tehát közel dupla annyi a teljes rost tartalmuk ezeknek a ősi gabonáknak, mint a búzának. De most két liszttel kísérleteztem, az egyik egy teljes kiörlésű tönke, a másik pedig egy bözödi alakor volt. Inverz kenyereket sütöttem, tehát az egyikbe 80% teljes kiörlésű alakort vagy tönkét tettem, és kiegészítettem 20% kenyérliszttel, a másik fajta kenyérbe pedig 20% teljes kiörlésű lisztet tettem, és ehhez 80% kenyérlisztet adtam, tehát az egyik volt tulajdonképpen a teljes kiörlésű, a másik pedig egy úgynevezett ízesített kenyér. Ebből a lisztből ugye ez szépen megtartja magát. Ezt be tudom tenni szakajtóba, és lábon kisütni. Ezt a tészta nem fogja megtartani magát, ez el fog terülni, úgyhogy ezt formába kellett tennem, hogy ki tudjam sütni. Ja, azt nem mondtam, ugyanannyi vizet raktam a két tésztához. Tehát ugyanannyi víz, ugyanannyi liszt, de teljesen másképp működik, azért, mert az egyik egy kenyérliszttel van, ott a kenyérliszt túlsúlyban van, itt pedig ez a másik. Az nagyon jól látszik, hogy a tönkében a sikértartalom az 40%, miközben az alakorban 20%, tehát kétszer annyi sikér. Ez jól látszik egyébként, hogy ott a teljes kiörlésűek a tönke az kidomborodott a sütőformából, az alakor pedig lapos maradt, hol ugyanakkor a mennyiségű tészta volt benne. Egy picit szellősebb, lazább lett be a tönkéből készült teljes kiörlésű kenyér, de mind a kettő nagyon karakteres ízű, nagyon finom, nagyon puha bélzettel bír. A két ízesített kenyér között pedig gyakorlatilag egy pici ízbeli eltérés van, ugyanaz a nagyon szép, könnyű laza bélzete lett mindkettőnek. Tehát ha vannak ilyen ellenálló gabonák, szerintem az hosszú távon egy biztos jövőt ad. Nekünk, pékeknek pedig meg kell vele tanulnunk dolgozni, mert ez nagyon-nagyon fontos. Ez nem annyira triviális, mint egy kenyérliszttel dolgozni, hiszen alacsonyabb a sikértartalma, hiszen jobban terül, úgyhogy emiatt nagyon fontos, hogy megismerjük ezeket a gabonákat, megtanuljuk, hogy hogyan kell elkészíteni belőle egy jó kenyeret.
Én azt látom, hogy szép párhuzamosan halad egymás mellett a gazdálkodás és a kenyérkészítés. Ahogy egyre több pozitív visszacsatolás és megrendelések számának növekedése tér vissza a gazdákhoz, úgy fog ez szépen lépésről lépésre majd emelkedni a termesztésnek a volumene is, mi pedig majd egyre több kenyeret fogunk ezekből készíteni.